Figyeld, Béla, mennyi... Ne nézd a falakat, pörgesd fel magadat, rázd fel az agyadat, hangzatos a dallam. Ez lesz a jó suli, kezdődik a buli, mindenki szereti, Mester megadó ki, hidd el az élvezet, fülelj, mert érdekes, a zenével lélegez, élvezd az életet. friss hírek nap mint nap, jó zenék naposztal, ez itt a zene szó, Hol nem csak zene szól, Hírek, érdekességek. Itt a Zeneszón. Tehát akkor jöjjön a mai sport adás itt a Zeneszón. Arra gondoltunk, hogy így a hétvégi eredményeket osztjuk meg veletek. Nézzük először, hogyha már magyarok vagyunk, a magyar meccseket. A nagy csapatok közül, tehát a viszonylag erősnek számító csapatok az MTK Vasas, valamint a Debrecen-Újpest mérkőzés ígérkezett izgalmasnak, ahol az MTK, hát már lassan mondhatjuk, hogy fradis alázás szintjén megverte a Vasast 4-0-ra, a Debrecen-Újpest mérkőzés pedig 1-1-es végeredménnyel ért véget. Akkor ugorjunk is tovább a Premier League-re. Itt mindegyik nagy csapat szinte sikerült neki elérniük azt, ami nagyon fontos volt nála, kivétel az Arsenal, aki a Sunderland ellen 1-1-es végeredménnyel döntetlent játszott. A Chelsea 4-0-ra megverte a Blackpoolt, és a forduló rangadója Manchester United-Liverpool mérkőzés, ami az, ugye őszintén el kell mondanom, a szívemhez közel álló Manchester United 3-2-re győzte le a Liverpoolt. Berbatov és Gerrard párharcának mondhatnám ezt a mérkőzést, ugyanis Gerrard 2 gólt, Berbatov pedig 3 gólt lőtt a mérkőzésen. Menjünk akkor tovább. A következő a spanyol liga legyen. Itt a nagy csapatok közül ugye a Real Madrid és a Barcelona, valamint a Sevilla közül mindannyian 2-1-es végeredményt értek el. A forduló talán egyik olyan meglepetése, vagy nem negatív meglepetése, hogy Messi 2 hétre lesérült újfalusi belépője után. Ugorjunk tovább az olasz ligára, ahol a Milán és a Róma is döntetlent ért el, az előbbi 1-1, az utóbbi 2-2-es eredménnyel zárt, a Juventus 4-0-ra verte az Udinézét. És még egy kis érdekesség Németországból, Bayern München gól nélküli döntetlent ért el, a Dortmund pedig 3-1-re megverte a Schalkét, ami talán a forduló egyik fontos mérkőzésének is mondható. És ami még sport, ugye, az nem maradhat el a saját sportunk. Ez pedig nem más, mint a diák önkormányzat által rendezett foci bajnokság. Ugye csütörtökön 2 órától jó pályaviszonyok esetében ez megrendezésre kerül. 5.-6-os foci bajnokság. Az előzetes nevezések alapján csapatokat 2-re, tehát 14 órára várja a sportudvarra Schwarz Ádám sportminiszter úr. A nevezés, ha jól tudom, az 5A, 5B, 6A, 6E csapatoktól érkezett be, legalábbis ez az információ jutott el hozzá, és pénteken nincsen mérkőzés, tehát vagyis most csütörtökön 2 órától lesz a mérkőzés. Ennyi volt már a sport, és akkor most lépjünk tovább. Hírek, érdekességek. Itt a Zeneszón. Na akkor sziasztok, újra itt a Zeneszó. Egy pár fontos hírt kell elmondanom még. Ahogy tudjátok, ma az épületben vendégeink vannak, úgyhogy a Szentgyörgyi szobortól egészen a 217-es teremtől a díszteremig le van zárva az épület, úgyhogy kérek mindenkit, Schwarz Ádámot is, hogy viselkedjen normálisan. Köszönjük szépen! Szóval akkor lépjünk tovább. Ami még fontos. Tehát Schwarz Ádám berontott a stúdiónkba, igazából, de minden oké van, tehát már rendeződött a helyzet. Na akkor,
Amit még el kell mondanom, az új büfésünkkel sikerült jó kapcsolatot ápolni, és most tettem például egy ilyen tarjás szendvicset szokásos kakaóval, ami bevallom nekem nagyon ízlik, mert én kakaómániás vagyok, nem tudom Béla, te hogy vagy ezzel? Hát itt csak egy picit. Csak egy picit, napi 2. Napi liter. Igen, itt a stúdió asztalán is egy mizó kakaót találunk. És itt van még velünk még mindig Roli, akiről azt szeretném kérdezni, hogy sikerült tegnap megbeszélni Kapás Boglárkával az interjút. Nem tudom mennyit, gondolom nem nagyon ismered őt. Mennyi? Hát ezért kell bezárni a stúdióajtót. Igen. Hogy ilyen őrültek ne vesszenek ide, vagy ne jöjjenek ide be. Szóval mit gondolsz, hogy sikerült végre a Zeneszónak egy ilyen interjút lerendezni? Ez egy tök jó dolog, hogy az iskolán belül lehet ilyen dolgokat csinálni, hogy interjút készíteni egy ilyen... hát mi történt? Bocsánat, csak a háttérben megy a zavarás. Na tehát, hogy ha jól tudom, ő egy nagyon... Tehát, hogy ő egy nagyon jó helyezést ért el egy olimpián, ugye? Hogy a szingapúri olimpián szerzett 2 aranyérmet, illetve egy ezüstérmet. Ez az ifi olimpiáról van szó, ez körülbelül az úszó EB idején történt. Na, tehát ez egy nagyon jó dolog szerintem, és ilyet eddig el sem tudtam volna képzelni, hogy a sulin belül ilyet csinálni, és nagyon jó tényleg. Hát igen, Ádám, arra kérek, gyere ide, mert hogy igazából a stúdió szerintem most a jelen formájában megszűnik létezni, mert Sarc Ádám lebontja. Szeretném kérni a biztonságiakat. Úgyhogy amit tegnap mondtunk, kopogás effektus, az egy ideig szerintem ez meg fog szűnni. Betöréses effektus mert ez betörés effekt volt. De most bezártuk a stúdióit, úgyhogy... Sikerült mindent lerendezni, és akkor most következzen egy zeneszám mondjuk nektek, hogy egy kicsit lehiggadjunk mi is. Na, Schwarz Ádámnak szeretném küldeni ezt a számot. Ez egy magyar underground hip-hop előadó, és ez egy ilyen kicsit, ilyen nem ez a durvább, ez a kis lágyabb hip-hop. Úgyhogy ezt hallgassátok szeretettel. Küldök egy életjelet, mert nem vagyok külön, csak independens. Remélem értitek. Szervusz kedves, remélem minden rendben, körülöttem változik minden, akár a kedvem. Eléggé szétszakadt a család az elmúlt időben, pedig biztos emlékszel te is a szünidőkre. Lehet a családunk eléggé csonka, mindenki mondta, nem lesz ez így jó, mikor anyu apu dobta, meghozva ebben egy frissült életkedvel. Vágtam vele úgy, legyen te is az életbe, egy újabb érettségi bizonyítvány az első után. Nálatok egy második kölyök az első után, mi is mint ők, csak álltunk bután. Hiába támadtak az emberek mindenfelől, eléggé durván jöhetnek gondok, hiába ebben nőttünk fel. Erőszakról volt szó, mi együtt jöttünk el, a bőrünkkel fizettünk egy-egy késés után, és rá kellett jönnünk mi a saját apád utál. De ne fájjon a fejed, ez már a múlt év. Nőnek a gyerekek is, ha kérdeznének tőlem, hogy biztos felelek is, nevetek is velük. Kiállok értetek, szeretnek féltelek, de s félre még vele. Ez csak egy levél tőlem neked, egyébként hogy vagy, mi van veled? Egy pár sor, hogy nehogy elfeledj, hogy gondolj rám, küldök egy életjelet. Ez csak egy levél tőlem neked, egyébként hogy vagy, mi van veled? Egy pár sor, hogy nehogy elfeledj, hogy gondolj rám, küldök egy életjelet. Nem tudom ki vagyok, a levelet kinek írom, évek óta változatlan az érzés, a percek, mit rátok szánok, csak írok, bármit is írtok, szóltok, kérdeztek. Nem tudok különbséget tenni, kik jók és kik azok, akik vétkeztek, akik rossz szelekkel érkeztek, hifatjátok bárhogy őket. Én is látom őket, szánom őket, várom őket, lehetnek barátok, bármire gondolsz, a név nem számít, csak amit érzel. Csalódtad eleget, a lelked végtelen, elnyel mindent, mi fáj, mi égtelen, mi féktelen, a lételem nem egy dolog, hanem a bűnbocsánat és a megbánás, ami néha-néha mint egy láng fellobog.
Látod a dolgokat magad körül, az kisír vagy örül, vagy melletted voksol, mint ahogy sokszor. Ők azok az emberek, kiket ismersz, őszinte kritikák, kiket különlegesnek vésztem sztereotípiák. A legszebb vasárnapok, a délutánok, a lányok, a zene minden mi szép, de ők csak déli bábok, hisz eltűnnek a bármiért, ott hagynak bárkiért, bármiért. Ez a barátság, ez gyönyörű, de látod mennyit ér, mennyi még mi kell ennek a gonosznak, nevez életnek, a kell is fogozhat, össze is bogozhat dolgokat és gondokat, hogy te is feltegyed a kérdést, vajon kedvesség az életem, vagy csak kísértés, de én maradok ki voltam. Persze ez csak összhely, mindent látok a fájdalom belül, egy egész várat fölver, bennem benned is megvannak ezek, nem vagyok különc, csak independens. Ez csak egy levél tőlem neked, egyébként hogy vagy, mi van veled? Egy pár sor, hogy nehogy elfeledj, hogy gondolj rám, küldök egy életjelet. Ez csak egy levél tőlem neked, egyébként hogy vagy, mi van veled? Egy pár sor, hogy nehogy elfeledj, hogy gondolj rám, küldök egy életjelet. Hogyan értednél meg, hogyan szerezhetnél meg, hogyan szerethetnél meg, hogyan szeghetnéd meg az elvárásaim. Üdvözlöm az 5-es, 6-os korosztályt. Nekik mondanám, mint sportminiszter, hogy az elmaradt focibajnokságot csütörtökön délután 2-től pótoljuk be. A jók az időjárási viszonyok, akkor a nagy sportudvaron játsszuk le a bajnokságot. Mindenkit várunk szeretettel, nézőket, táncosokat, tűzakrobatákat. Úgyhogy gyertek, mindenkit várunk. Maradtok meg, mint a tincseken az első lecsorduló könycsepp. Én várom, nem szánom, mert a szánalom mi Nem csak eső, ezt mondott a víz nem húgom, hogy visz át nem a lehet gádon. hallani. Én látom, hidd el, hogy szenvedsz, nekem is hogy fájjon akkor- úgy, mint neked. De én már rég másfele megyek, Isten veled. Az út túl tényleg, hosszú, Facebook, nekem YouTube. rövidebb a táv, már rég tudom belül, így értudol a bosszút. Látom a szemedben az arcomat, most kedvem, mikor hazudik a szám, eléggé szemtelen. Így tituláltok ki, így figuráztok ki, ilyenek vagytok ti, írtok ti, mert látjátok bennem, amit másban nem, pedig nem vagyok az, minek hisztek, csak kárba megy, Legközelebb nem zárjuk szélzel, a- amit felé pulzáltok. Megírt egy Megismerés SMS. felénél nem értetek, meg Kérdezem, kiadtuk, mikor van az megpapzátok, össze- meg ártok. és Megbántott küldöm még lélekként valamit. sajnálattal hagynátok Mikor el, az ha nektek összszünet? ez kell, hát adjátok fel, menjetek el, felejtsetek el. Az ember bonyolult, a fáj, hogy érzi, felejteni kell. Vagy valamit akarok Változom mondani, én hogy is, vicceset, hidd el, lehet nem látod. Csak várd a Várjál, nem most. változást, és engem vádolsz, rám számolsz minden rosszat. Na akkor tehát még egy fontos információ azoknak, akik esetleg nem tudnák. Facebookon is megtaláltok minket, csak írjátok be a keresőbe, hogy Zeneszó, és egyből logikus. jelentkezünk. Tehát ez a logika azért nem tudom mindenkinek leesette. Köszönjük a mai sztár vendégünknek, Nagy Miklós Rolandot, hogy elviselte a katasztrofális állapotokat itt a stúdióban. Köszönöm a meghívást. És akkor Béla, mondj még valamit így a szünet Szünet utolsó előtt másodpercében. Pár másodperce. Azt szeretném csak mondani, hogy ha esetleg vannak olyan vállalkozó kedvű... Hoppá. Egy Bukta. pillanat. Most ilyenkor mi van? Ja, jelző. Na, csak hogyha esetleg hölgyek, akik nagyon jól tudnak németezni, és szívesen korepetálnának, azoknak várom ide hozzám a stúdióba esetleg, hogyha valaki, de tényleg ez most mindegy, ez jó. Jó. Köszönjük szépen, sziasztok, holnap találkozunk. Ja, sziasztok!